Nem emlékeztem, hogy folyamatosan nyomni kell, vagy csak pöcögtetni, de pöcögtetni. Hol? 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 Ja, látom, mutatja a radar. Merre? Igen, csak a fölle irányt nem... Ó, hogy szakadnál már ketté. Ketté szakadt. Anyádat köble! Az a baj, rohadt lassú az egerem. Hű, van baj! Lassú az egér! Utána megyek, akkor is. Nice. Nem haltunk meg majdnem. Nem haltunk meg majdnem. Semmilyen szó nem volt róla. Irány a galaxis közepe. Mi baj lehet? Yes. Dantooine. Seems like a lifetime since I last set foot on her surface. Though in truth, it's only been a few months. We should be safe from Malak here. For now, at least. Safe? You saw what his fleet did to Taris. There wasn't a building over 2 stories high left standing. They turned the planet into one big pile of rubble. Even the Sith would think twice before attacking Dantooine. There are many Jedi here, including several of the most powerful masters of the Order. There is great strength within this place. A nagy számában jelen vannak. We can Egyetértünk. get supplies here and recuperate. The Academy is a place of mental and spiritual healing. Something we could all use after what we've been through. Maybe you're right. It isn't easy to witness the annihilation of an entire planet. I know Mission must be taking it pretty hard. She will find a way to come to terms with her grief. She's stronger than she appears. We just need to give her time. Now I must go speak with the Council. I need their advice on recent developments. After I've met with them, I will meet you outside the ship. Yes. Dantooine. Újra hasznosított Dantooine. Mindezek ellenére, mármint a sok újrahasznosítás ellenére szerintem a játék narratív része tök jó. Már amennyire emlékszem belőle, mert van szerencsém annyira régen játszani, vagy volt szerencsém annyira régen játszani, hogy már ne emlékezzek mindenre. They request an audience with you. We should go at once. An audience with the Jedi Council? It's pretty unusual for someone who isn't even a Jedi. What's this about, Bastila? I'm sorry, Karth, but I cannot tell you. All I ask is that you trust in the Force and the wisdom of the Council. Well, I don't like being left out of the loop, but I'm not looking to get you in any trouble with the Jedi Masters. We'll do things your way for a while. Come, they're expecting us. I will lead you to the Council chambers. Menjünk a Council Chamberbe. Az ugye nem nagy baj, hogyha a csávón tanga van, nem olyan? Hogyha én karddal megyek, ezt akartam mondani. Ja, rózsaszín páncélban. Nem beszélünk róla. You there, Padawan. Why are you not wearing the customary robes of the Jedi? Do you mock the honor traditions of our order? Azért nem a Jedi köntös van rajtam, anya, mert ebbe 21 az AC-n vagy mennyi, 18. Abba meg 0. Anyádért, azért. Nem vagyok Padawan. Úgyhogy bekaphatod. I have heard of her. They say she has already mastered the art of battle meditation. Remarkable in one so young. Though I've heard she has a foolish pride in her own talents. But as for you, you claim you are not a Padawan? I find this hard to believe. The Force is strong within you. I can feel its presence. If this is some type of jest, it's in very poor taste. The Jedi Order is nem not hinném, hogy nagyon jó szemmel néznék, hogyha a Jedi templom közepén leszúrnék egy Jedit. Szerintem nem is tudnék. Nem azért jöttem, hogy lesz így. No, I suppose you did not.
I apologize. Nagyon Please forgive helyes. the abruptness Mr. with vagy which I Miss first Poligonarc. greeted you. It was harsh and perhaps unfair. Kérjél is My master often bocsánatot. warns me that I must Fogalmat learn to sincs, hogy control ki my vagyok, jó? emotions. I Még a see I játék have ezen much pontján left még to nekem learn. sincs, I de... wish you a pleasant stay here on Dantooine. May the force be with you. Na ugye, tudsz te kedves is lenni. Mi a neved? Ibolya? Belaja. Na, erre mentek a többiek, ugye? Edzőterem. Oké, erre jöttek, de ha már itt vagyunk ezen a munkapadon, csak megbingiznám ezt a kardot. Nagyon kemények vagyunk. F5, azt beszélünk a Council-lal. Ah, so you are the one who rescued Bastila. It is appropriate you are here. We have been discussing your rather special case. I am Jar, a member of the Jedi Council. Jar. With me are Master Vrook, Master Vandar, and of course the chronicler of our academy, Master Dorak. Padawan Bastila, I am sure you are already familiar with. Igen. Bastila tells us you are strong in the Force. Dúl bennem az We are erő. considering you for Úgy dúl. Jedi training. Ja. Do not worry. I am confident in your ability to learn. Master Jar speaks out of turn, perhaps. We need indisputable proof of your strong affinity to the Force before we would even consider accepting you for training. Proof? Surely the entire council can feel the strength of the force within this man. And I've already related to you the events that took place on Terrace. Perhaps it was simple luck. We both know there is no luck. There is only the Force. We all feel the power in Bastila's companion, though it is wild and untamed. Now that this power has begun to manifest itself, can we safely ignore it? The Jedi training is long and difficult, even when working with a young and open mind. Teaching a child is hard. How much harder will it be for an adult to learn the ways of the Jedi? Such pride, such arrogance. Semmi közöttök, hány éves vagyok, azt This one is azért van already on the válaszoltam path neki. to the dark side. Bekaphatják. As are many who are not given proper training, Master Vrook. Only through our guidance can we hope to lead those who have strayed back to the path of the light. Traditionally, the Jedi do not accept adults for training, though there are rare exceptions in the history of our order. But you are a special case. I agree with Master Dorak. Many of our own pupils are leaving the Jedi Order to follow the Sith teachings. We need recruits to stand against Malak. With Revan dead... Are you certain Revan is truly dead? What if we undertake to train this one and the Dark Lord should return? We should discuss this matter more fully in private. Bastila, you and your companion must go. This is a matter for the Council alone. As you wish, Master Vandar. Vajon We mi shall lesz, return to hogyha the Revan Ebon Hawk and leave you to your visszatér? deliberations. Well. The dark side is strong in this place. I can feel its power. Is this wise? The ancient Jedi sealed this archway. If we pass beyond this door, we can never go back. The Order will surely banish us. Are the secrets of the Star Forge so valuable? Can its power truly be worth the risk? Úristen, Beribi.
First Bastila comes out looking like she saw a ghost, and now you. Well, Bastila did mention that you should go to the council chambers before she left. It's no doubt urgent, so you shouldn't keep them waiting. Túlva egy éjszakám volt, hallod? Úgy betűskéztem. I haven't exactly been sleeping well myself. Here I thought things would get better once we escaped Terrace. No, she didn't. She didn't seem well, as I recall, and for that matter, neither do you. Are you all right? Mindegy is. You got it. Két viszek magammal. Bastilat nem tudom. Akkor viszem a... Ez egy nehéz dolog. Viszem az izomcsávót. Ja, viszem ezt a másik gyökeret is, aztán meglátjuk. Legalább ezt szintet kell léptetni. Te tudjál elsősegélyni. Meg tudod, mit tudjál? Te lövöldözős vagy. Mi lenne, ha te értenél a puskákhoz? Az very nagyszerű lenne. Meg tudnál jobban lőni. Az is very nagyszerű lenne. Jó, tudok rádaggatni valami épkézláb ruhát, mert tudok. 19-es AC, nice. Adrenalin növelő, gyorsaság +2, pajzs. Oké, és akkor ez a te pisztolyod. Az mennyit sebez? Ez rossz volt, igen. 2-től 7-ig. Ez 1-től 6-ig, 1-től 8-ig, 1-től 4-ig, jó. Jó. Na, ez az. Fiú banda van. Sure. Mennyi az AC-m ezzel? 19. Nice. Jó. F5. Akkor irány a tárgyalóterem, ami... Ez? Igen. Tehát jobbra... Márhogy igen. Jobbra. Jobbra. Balra, balra. Jobbra. Ez meg. Nem zavarja semmi kártot. Most beszéltem vele. Yes, what's on your mind? Dantooine's a boring place. It's all Növények, that's all I can think települések. of it. Mindent értünk. I guess I did. Nem akarlak megismerni. Well, if it's an interrogation you wanted, what? Nem I was just kihallgatás. joking. Though you do seem to be full of questions. Let me ask you something first, though. Yeah. I've been going through the battle aboard the Endar Spire over and over in my head since we crashed. Lélekápolás. Some things just don't add up for me. Maybe you could tell me what happened from your perspective. Hogy mi történt az én nézőpontomból? Lezuhantunk, mint a szar. Ja, nem nagyon tudtam megfigyelni. Neither was I, to tell the Zuhantunk. truth. I was on board as an advisor for the most part. The battle began so fast it's anyone's guess as to what actually happened. We didn't choose that battle anyway. It got forced on us. Hell, I'm just as surprised that any of us are alive to talk about it. Come to think of it, it's more than a little surprising that you happen to be here, isn't it? I mean, just what is your position with the Republic fleet anyway? Tudom én mi a rangom. Ja, I katona. don't know. Unless you consider that you were a last-minute addition to the crew roster and you just happened to be one of the survivors. Don't be ridiculous. You've more than proved yourself since the crash. We wouldn't have made it this Minek far ment oda? without you, but still. No? Well, maybe. Don't get me wrong, it just seems odd that someone Bastila's party specifically requested to transfer Csávó meg aboard foglak ütni. happens to survive. Nem tudom, miről The Jedi beszélsz. requested numerous things when they came on board. I mean, hell, they practically took over the ship, as far as I could tell. Considering your connection to Bastila and the Jedi, whether you know it or not, your presence here seems a little convenient. I'm probably wrong, and this is probably nothing, I know. I learned a long time ago not to take things at face value, however, and I hate surprises. Ki nem? I mean, I have to expect the unexpected, just to be safe. Aha.
Look, it has nothing to do with you personally. I don't trust anyone, and I have my reasons. And no, I'm not going to discuss them, so can we just keep our mind on more important things? Én mondtam, hogy térjünk vissza a fontos dolgokhoz, erre most te jössz azzal elő, hogy térjünk vissza a fontos dolgokhoz. Hát az én dolgaim sokkal fontosabbak, mint a te dolgaid. Tessek fej. És az rá válasz, hogy ezt fontosnak tartom, hogy azt javasoltam, hogy térjünk vissza a fontos dolgokhoz, amire azt javasolta ő, hogy térjünk vissza a fontos dolgokhoz, amire én azt válaszolom, hogy ezt fontosnak tartom. All right. You're pretty damn tenacious. You know that? We'll talk about it, but later. Right now, I just want to get going. Mindenkinek nagyon fontos dolgai vannak, maradjunk ennyiben. Merre kell menni? Arra azt hiszem. De főleg nekem nagyon fontos dolgaim vannak. A rózsaszín páncélba, meg a tangás seggembe, ahogy elnézem. Úristen. Arra megyünk. Aztán arra megyünk. Aztán arra megyünk. Te meg itt róvod a köröket a fa körül, csaj, mert ez durva. Hello. Bastila has told us of a most unusual development. She claims you and she have shared a dream. A vision of Malak and Revan in the ancient ruins here on Dantooine. Így van. These ruins have long been known to us, but we believe them to be merely burial mounds. Perhaps they're more than we first suspected, if Revan and Malak found something there. Bastila has described this shared dream to the Council in great detail. We feel it is more than a dream. It is a vision. The Force is acting through you, as it acts through Bastila. Én megbízom a bölcsességedben, ó kis zöld emberke. You and Bastila share a powerful connection to the Force and each other. This is not unheard of. Connections often form between master and student, but rarely does a bond develop so quickly. Whatever dangers may lie ahead, we cannot ignore the destiny that has brought you and Bastila here to us. Together. Ilyet csatlakoztam hozzá, majd még nem, de majd fogok. Igen úgy. You and she are linked, as is your fate to hers. Together, you two may be able to stop Darth Malak and the Sith. But do not let your head be filled with visions of glory and power. Such thoughts are the path to the dark side. The way of the light is long and difficult, as you must learn. Are you ready for such hardship? Tehát az a játék narratívája, hogy Bastila, aki még Padawan, meg én, aki még Padawan se vagyok, megállítjuk Darth Malakot, meg a sziteket. Ahelyett, hogy itt ül a világ összes legnagyobb Jedije, és bármit tennének az ügyben. Nyerest is írta a parkban, igen. Te olyan megbízható fiúnak tűnsz, meg itt van ez a Padawan lány. Mi lenne, ha elpusztítanátok a sziteket? Készen állok. Understand that there is little choice in this matter, for you or us. Across the galaxy, the numbers of our order dwindle. We have sent many Jedi in quest of a way to thwart Malak's advance. Many have not returned. The Sith hunt the Jedi down like animals, ambushing and assassinating our brothers wherever Akkor they are azok nem túl found. jó Jedik, az az We fear igazság. it is only a matter of time until they discover even this hidden refuge. Miért nem mennek Other a Jedi mesterek? have fallen from the light and embraced the dark side, giving their allegiance to the Sith and Malak, their Dark Lord. Tervezem egyébként majd a Revan könyvet elolvasni, mert van egy Star Wars Revan könyv. Még nem tartok ott, hogy el tudjam olvasni, de már be van tervezve. Hát, ha ott ad valami magyarázatot. A Jedik átálltak a... A Jedik elhagyták a világos oldalt, tértek át a sötéthez, szinte Malakhoz, és sötét úrra hűségesek. Az fantasztikus. Hogy lehet megállítani? Perhaps our hope lies in the dream you and Bastila shared. The Council has come to the conclusion that you and Bastila must investigate Megvizsgáljuk the a romokat, ancient so be ruins Jedi. you dreamed of. Perhaps there you will find some clue, some explanation of how Revan and Malak were corrupted, and perhaps there you shall find a way to stop them.
The Force flows through you like no student we have ever seen. But you're willful and headstrong, a dangerous combination. Before we send you to investigate the ruins, you must be trained in the ways of the Jedi, so that you can resist the darkness within yourself, within all of us. Gyászos véget Otherwise érsz. you are doomed to fail. We must begin your training at once. You have a destiny upon you that you must be prepared to face. The entire fate of the galaxy is upon you. I can only hope you will prove up to the task. The path you have chosen to walk is difficult. Intensive training will prepare you physically for the demands of the Order. Meditation will teach you to channel the power of the Force. To truly understand the way of the Jedi, you must open your mind to knowledge. Seek wisdom in the teachings of the great masters of our Order. A Jedi is never alone. Others in the Order will always stand by you. You and Bastila share a special bond. Do not be afraid to turn to her when you need help in your training. The way of the Jedi is difficult. It requires great discipline. Yet even though you are a mere apprentice, your potential is unlimited, and your progress amazing. Tudok In all my széket years, levitáltatni. I have never seen one who has mastered the initial training so quickly. You have done in weeks what many cannot do in years. I am honored to welcome you fully into the Jedi Order. Soon your apprenticeship will end, and you will be granted the title of Padawan, the lowest rank of those within the Jedi Order. Yet first you must prove yourself worthy. Jó. In the traditions and customs of our Order, as handed down from master to pupil for 1,000 generations, you must successfully complete 3 tests before you earn your place among the Jedi. Mik ezek a tesztekek? These tests will see if you have truly mastered the training you have been given, both mental and physical. Upon completing these tests, you will pass from apprentice to Padawan and join in the ranks of the Jedi. First, I will test your knowledge of the Jedi Code. These tenets must always guide your actions. In everything you do, you must always be conscious of their wisdom. You must prove you have a Jedi's understanding of the Code. Return when you feel you are ready for this challenge. Ja, készen állok. Greetings, my young pupil. Soon your apprenticeship will end, and in the traditions and customs, these tests will see if you have truly... First, I will... You must... De most még egyszer elmondod ugyanezt? Mit mondott? Nincs érzelem, bazd meg, az a baj, tudod mi van? Hogy angolul tudom a kódot, magyarul nem. There is no emotion, there is peace. Akkor béke. There is no ignorance. No ignorance, there is knowledge. There is no passion. No passion. Balance. Nincs szenvedély. Béke? That is not correct, apprentice. Úgy tudtam, hogy a Perhaps you balansz. are not yet ready for this. There is no shame in admitting. Return when you... Greetings. Az igazság, hogy angolul tudom a kódot, és az az igazság, hogy a Sith kódot egy kicsit jobban tudom, mint a Jedit. Készen állok. Igen. Készen állok. Még egyszer azt mondja, hogy no emotion, harmónia. That is not. Várjál. Mi? Uno momento. Bakker, nem tudok kiklikkelni. Hello, Hag. Hag, te tudod a Jedi kódot fejből? Mert én csak a Sith kódot. First, you must... There is... Nincs érzelem, nincs emotion. Béke? There is no ignorance. Nincs tudatlanság. Tudás van. There is no passion. Nincs szenvedély.
Egyensúly van. There is no chaos. Nincs káosz. Harmónia van. There is no death. Nincs halál, erő van. You have learned your studies well, apprentice. It will not be long before you are a full member of our order. But first, you must pass the second test and learn about the most prized possession of a egyszer Jedi. mindenki megbukik minden teszten, nem? De ne akkor meg. The lightsaber. The lightsaber is the traditional weapon of our order. Lesz It is a fénykardos. symbol of a Jedi's skill, dedication, and authority. And each lightsaber is as individual as the Jedi who wields it. The blade is made of pure energy, focused by polished crystals in the hilt. As the second test, A each nyél Jedi must központjában. construct his Markolat, lightsaber bazd with meg! his own hands. Nyél. And now it is your time. Speak with Master Dorak, and he will guide you through the choosing of a crystal. Jogsid elsőre lett meg. Az bárki mondhassa. Kilépett szintet. What? De én teljesítek a teszten, és ő lép szintet? Dude. Ügyesség sugárfegyverekhez. Igen, tudjon jól lőni, az sosem árt. Legyen első segély. Képesség kétkezes harc. Igen. Vagy fejlesztett mesteri erőslövés. Yes, please. Thank you. Bye. What? Ja, Hág már látod időközben. Yes. Kezd. Valakivel beszélnem kell valamiről. Hello-at is. A másik fiúval Dorak? Igen. Ah, you have come, young apprentice, at Master Zar's bidding. He sees great promise in you, as do I. The time has come for you to choose the color of your lightsaber. This color also reflects your demeanor. Ez nem így and működik, position apa. within the order. Ez nem így működik, hogy én megmondom, hogy milyen színű... De ez nem így működik. Kristály választ engem, nem én a kristályt. Blue is the color of the Jedi Guardian. This Jedi battles against the forces of Fekete evil nincs, on the nincs, dark mert ez side. nem a They buzis focus Disney-s more on világ, ez combat még az training eredeti and use EU-s of the világ. lightsaber. Yellow is the color of the Jedi Sentinel. This Jedi ferrets vagyok out deceit Sentinel. and injustice, bringing it to light. They focus less Zoli. on combat and more on other skills Yes, and yes, megy a abilities. játszi, így van. Green is the color of the Jedi Consular. This Jedi seeks to bring balance to the universe. They mediate between other groups, using their powers to end conflict and preserve peace. Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Egy biztos, hogy nem vagyok Sentinel. Márhogy sztori folyamán nem vagyok Sentinel. Itt a kérdés az az, hogy védelmező vagy tanácsos. Counselor felé hajlok a zöld penge miatt. De hogy közben a kék penge is nagyon szép ám. Jól emlékszem, Hák, hogy később tudok cserélni kristályt? Mintha úgy rémlene. Vagy a kettőben csak? Mindegy, zöld pengét szeretnék. Indeed. We shall see. I will now ask you questions, and your responses will indicate which class you lean most towards. Kisgyermek bekerít mindenre elszánt tűnő alak. Hát a kisgyermeket ne kerítse be semmilyen alak. Fegyverékkel fenyegetőznek, az asszony segítségért kiáltozik, mit teszel? Segítek nekik elmenekülni. Megtámadom a banditákat. Leütöm a banditákat és kirabolom az asszonyt a gyerekével. Ja, nem. Elszántnak tűnő halak, igen. Segítek nekik elmenekülni. Indeed. Very well. On to the next question. You are in combat with a dark Jedi allied with the Sith. There is a pause in the combat. What do you do? Pauz van a harcban, mit teszek? Amúgy ez is újra hasznosított. Tegye fel a kezét, aki tudja honnan. Megpróbálom kitalálni, hogy miért fordult a sötét oldal felé. Hát
persze! Hát harcolok két zsizéval, egy szitlovaggal, meg a tanítványával, és közben azon morfondírozom, amíg szünet van a csatában, hogy ő vajon miért állhatott át a sötét oldalra? Ha. Megtaláljuk a technikája gyengéjét, kéket fogadni, ugye? Mert ez tipikus támadó hozzáállás. Szünet van a harcban, nincs! Zárt ajtó, a célod a túloldalán van, mit teszek? Hát mit tennék? Szerinted mit teszek? Hát... Dobok egy D20-szal a lockpickre, bánk, mit teszek? Az a baj, hogy bezúzom az ajtót, az támadó. Megpróbálom kinyitni a zárat, az valószínűleg inkább a diplomatikus megoldás, vagy a kopogás. I am beginning to see a pattern here, apprentice. I have a feeling about what you would be best at. But first, the final question. You are the head of an Kopogok, igen. Főleg egy harc közben így. The Dark Jedi have infiltrated and are causing unrest across the planet. What do you do? Micsoda, enklávé vezetője, igen. Sötét Jedi behatol, igen. Egész bolygón, igen. Levadászom. Megpróbálok csapdába csalni. Egyeztetek a bolygó kormányával, hogy azonosítsam a behatolót. Hát igen, tehát amíg nem tudom, hogy ki az, addig hogyan vadásszam le, szóval nyilván a 3-as. As I suspected, you would be most suitable as a Jedi Sentinel. Which color and path do you believe yourself most suited to, apprentice? Nem vagyok Sentinel. Nem akarok sárga kardot. Zöld. Here is a green crystal for your lightsaber. Go speak to Master Jar again and he will. Ezek a válaszok tényleg Sentinelre utalnak? Érdekes. Na jó. Használat? Oké, lehet. Legalább tudjak számítógépet használni én is, ne kelljen mindig a droid. És kaptam izét. Kaptam fénykart. Fegyverfókusz, fénykart, adjad ide. Apának, köszönöm. Erők. Dobja sárgát. Hülye. Jedi csajozhatunk. Pasi karakterrel vagyok. Jó. Melyik Jedi erőt válasszuk? Melyik Jedi erőt válasszuk? Melyik Jedi erőt válasszuk? Nézzük, mit ajánl a gép. Kábulat, stázis. Nem. Erővillám. Ja, hogy az ajánlott be is teszi. Ne tegye be. Thank you. Én erővillámot szeretnék. 2. szinten. Nem vagyok Dark Jedi! Te vagy már a Dark Jedi. Én csak kihasználom a tréningen tanultakat. Az ügyesség ad a fegyverre, ugye? Igen, akkor te legyél ügyesebb fiú, mert nem voltál eddig nagyon hasznos. Te tudjál elsősegély. Jó, és... Te neked... Igen, a nagyon bum-bum, az nagyon jó. Az kedvencem vagy. Na! Elfőd! Játékmanigál. Orrom között át sötét felvesznek. Igen. Ja, igen. Hogy csak így ott állok és felveszem a sötét oldalhoz tartozó. És most csak úgy, Jedi próbák. Teljesítve az első feladat. Igen, megkaptad a fénykard, kristályodat, a Jedi tanácsos lettél. Vissza kell térned a tanítódhoz. De hát itt állok előtte. Akkor do de bro. Greetings, young apprentice. Have you come seeking knowledge of the past? As a chronicler of the Academy here on Dantooine, I feel it is my duty to share the history of our order with the newly initiated. The Mandalorian Wars, the fall of Revan and Malak, the rise of the Sith. There are important lessons to be learned from these events. We do not wish to repeat the mistakes of our past. Igen, így nézik, hogy az ifjú Padawan biztos az erőpajzsot választja. És így Sith-villám 2. szinten. Szomjazom a tudást! Nem szomjazom a tudást, igazából nem. Én nekem erre nincs időm, dude. I see you insist on wandering the halls of our enclave
when you should be busy. Jó halad a képzésen. Szeretnék kérdezni, nem szeretnék kérdezni. Valaki nem ad taskot? Igen. Felkészítésem jól halad. Master Jar is most impressed with your progress. May the Force be with you, apprentice. Force Unleashed. Na majd nyugodjatok meg, lesz Force Unleashed is. Már meg van véve, le van töltve, minden is van. If you have questions, you should direct them toward... Ja, értem, tehát hogy ne téged tassalak. Ja, jó. Akkor... Kárt. Beleegyezett, hogy veled dolgozik. Igen, Kárt gyanakszik rám, az az igazság. Megkaptad a fénykard, kristályodat és a Jedi tanácsos lettél, vissza kell térned a tanítódhoz. Jó, de érted, melyikhez? By the way, hol a kristály? Beri, nem látom a kristályt. Most csak én érzem úgy, hogy nem tudom, hogy mit kell csinálni, vagy? Menj és beszélj zármesterre, majd elmondja neked, miként készítsd el a fegyvert. Oké, a zár, az te vagy, ugye? Nem. Te vagy. Nem. Zár. Hol a zár? Az ajtóba gondolom. Te leszel a zár, én látom, hogy te leszel a zár. Kedvenc záram vagy. Ah, good. Now that you have selected your crystal, we shall begin the construction of your Cseri lightsaber. tanácstalan vagy? Csináljunk fénykard! Így van. Nézzük a csávó hátát, amíg összerakja a fénykardot. Rá szép. Nincsen még hozzá semmilyen modulom. Úgyhogy egyelőre default 2-től 6-ig. Ahol szép vagyol? Biztos, hogy nincsen hozzá semmim? Miért nincs hozzá semmim? Szomorúságom határtalan. Tudom a csávónak a micsodáját húzéni, turbózni. Ez a fejvadász fiú. 3-tól 12-ig. 4-től 13-ig. 5-től 14-ig. És itt a vége, fuss el véle. Oké, szerintem felturboztuk egy kicsit a plazma blasterét. És ehhez már nem jutott semmi alapanyag, mi? Jó, Kárt egy kicsit vár. Igazából a másik csávó fontosabb, hogy táposabb legyen. De annak rá van, bele van spawnolva. Ja, nem, csak nagy a, értem. You have done extremely well in constructing your lightsaber, apprentice. Your crystal seems to have been set perfectly. It is rare indeed for that to happen the first time one constructs their Hát igen, de hogy azért én These vagyok crystals valaki. are very Tehát, hogy... rare, found only in certain caves strong in the Force. By adding crystals to your lightsaber, you can alter or enhance its properties. There have even been unconfirmed rumors of certain Force-sensitive caves here on Dantooine that may hold these crystals. De az a helyzet, hogy a Kyber kristályok nincsenek a Dantooine-on, azok csak egy helyen vannak az egész rohadt galaxisban, és az nem a Dantooine. It is a rumor only. I do not know if there's any truth in it, but you must learn first to use your lightsaber and take care when drawing it. Your lightsaber identifies you as a member of the Jedi Order. With such recognition comes honor and respect, and the attentions of dangerous enemies. The Sith and Dark Jedi will seek to destroy you, apprentice. And you must prove yourself worthy in battle against a foe who also wields a lightsaber. Are you ready to face the final challenge, apprentice? A Disneyben nem igaz, itt még igaz. Ez az eredeti EU. Itt még igaz. For every Jedi, the threat of the dark side is always present. You must truly understand this before you are accepted into the Order. You must see the corruption of the dark side for yourself. Even here on Dantooine, there are places where the dark side holds sway.
Ebben nem vagyok twisting teljesen and biztosat tainting is, nature amúgy. itself. The ancient grove once De used nincs is for róla deep 100%-os meditation by the bizonyságom, Jedi úgyhogy is now tainted. hagyjuk a levegőben. A wave of darkness perverts the Ősi region liget around meditációs it. The célokra. Kathhounds in the area have become savage and ruthless. They Aha. have become a threat to the Fenyegetik a settlers. A telepeseket. threat the Jedi have promised to stop. Így van. Tehát nekem, mint békés Jedinek nagyon-nagyon fontos, hogy kimenjek a prérire, és a fénykardommal cafatokra tépjek pár helyi flórát, faunát, leginkább faunát. Mint békés Jedi. The Kathhounds are but a symptom of the true problem. You must journey into the grove and confront the true source of the darkness. That is your task. I can say no more. Some things you must see for yourself. None of the other Jedi at the Academy are permitted to help you in this task. But remember this, my young apprentice. A Jedi acts with patience and care, and those on the dark path A Jedi türelemmel, óvatossággal, nyugalommal, békével hasítja ketté az ellenségét. Your lessons cannot continue until the Ja, a helyi spreading fauna corruption nem of része the a dark galaxisnak, side has been világos. stopped. This is your task, apprentice. May the Force be with you. Jawohl, meine Generál. Mármint, hogy... Amúgy azt írja, hogy egészen pontosan merre? Meg kell tisztítanod délkeleten meditációs ligetet a sötét rontásoktól. Valaki oda sötét rondított. Melyek elárasztották azt. A rontás okának pontos meghatározása még nem tisztázott. Tehát oda kell menjek, oda kell menjek a valahova, és csinálnom kell a valamit, amiről nem tudom, hogy hova és mit. Minden világos. Itt van egy kereskedő, itt meg van egy kijárat. Merre? Erre? Nem erre? Szembe. Nem. Mi? Hol vagyok? Ez a héja. Héja. Igen, így most szembe. Ott a fán túl. Valaki annyira elmerült, igen, a meditációba, hogy így... Ja. Össze kell söpörnöm a... Jedi droid. Fogadjunk a droidenket. Ja, viszlát. Hello, lányok. Valamit tehetek esetleg a... de szép arcélet van, azt a rohadt élet. I don't understand why the Jedi Council are hiding here. Shouldn't they be helping the Republic? You know those stones to the east of here? I heard they did some digging and found they aren't natural. Igazi Igor. Igen, nem vagyok benne teljesen biztos, hogy ő biztos, hogy ánye. Nem, minthogyha ezzel bármi bajom lenne, mert nem. Én nem akarom a lelkét ápolni a csávónak már megint. Yes, what's on your mind? You do? Well, fair enough. Mi a probléma? Mondja, he. I know you wouldn't understand where I was coming from. Let me try and explain. You got the skills of an elite commando, and you saved my butt more than once. Between that and your facility with languages, I'm lucky you're here. But that doesn't mean that I'm gonna stop watching you being wary. I'm just not built that way. Period. De világos vagyok, most nézem, bakker. Mit nézel rajtam? Mit nézel? He? Mi van? I don't know that yet. Like I said before, it's probably nothing, but I've been betrayed by people before, and well, it won't happen again. That's all. I don't know that you'll betray me, but there are no guarantees. Not for you, not for me. You don't have to take it personally. Nem veszem Well, that's too személyesnek. bad then, because I'm not gonna change.
Azt mondta, hogy neved személyesnek. Én azt mondtam, hogy jó, nem veszem személyesnek. Erről azt mondja, hogy ez sajnálatos, mert ez nem fog változni. Tehát én nem veszem személyesnek, amire ő azt mondta, hogy ne vegyem személyesnek, és ő azt mondta, hogy ez probléma, mert nem fog változni az, hogy ez nem személyes. Tegye fel a kezét, aki érti. And I don't need all these questions. What I do need is to try and save the galaxy, if that's even possible. Why is whether or not I trust you or anyone so damned important to you? Why do you even care? We don't have time for this, so can we please just drop it for now? Igen, menjünk már. Én meg se akartam állni beszélni veled. Igen, ez tripla tag. Ez olyan, mint a... Miben volt a... Nagy Duranás 2-be, hogy nem mondtam, hogy nem bízok benned, de azt sem, hogy igen. Pedig nem. Teljes agyfasz. Adega rendszer, Ilium, Dantoin, ja, hogy a Kyber kristály, oké. Itt van Nemo. Nem tűnik bohóc halnak.